Ez egy rohadék lesz, ezt most látom előre. Ez meghozta, új, de jó, kitisztított az orromat. Köszönöm, Lázár. Nem, nincs olyan elég. Ne! Ennek mentő lesz a vége, Sanyi, ne. Sziasztok, ez itt a nagy Chili Challenge, velem szemben pedig Bárdossy Sándor, szerintem őt sem kell senkinek bemutatni, de aki esetleg nem ismerné sportoló múltját, birkózó, méghozzá nem is akármilyen. Hát itt vagy, eljöttél. Kicsit megijedtem, hogy azt mondod, hogy tele vagyok, menj ki innenből, meg nem tudtad. Nem akartam felsorolni, de erről majd beszélgetünk, hiszen beszélgetni hívtalak, a chili az csak egy álca, illetve egy olyan folyamat, amiben örülök, hogy részt veszel, tehát chilit kell kóstolnod. Egészen a legenyhébbtől a legkeményebbig. Hát ez lenne a cél. Csirkefalatokat készítettem neked, rántott csirke mellől van szó, szálkamentes, úgyhogy erre fogom rácsöpögtetni. Rántott csirke mell, az általában azért szálkamentes. Lássuk be. Igen. Azért az szokott olyan lenni. Viszont jó, hát nagyon rossz szó vicc eszembe jutott az előbb, de már most mondjad, itt mindent. Nem, mondtad, hogy ez a csili csak egy álca, ez meg itt a tálca. Ó, hát akkor én is az első sós. Ez egy, hát ahogy a neve is mutatja, üdvözlégy. Ennek a chili tartalma még nem olyan nagy. Ez akkor milyen tartalma nagy? Van benne chili, a chili csípőssége nem akkora, így akartam mondani. Igen, mert olyan sajnkás, tök jó. Igen, ez egy picit ilyen citrusos, lime, citrom, jegyek vannak benne. Habanero az alapja, de nagyon minimális. Ez gyerekbarát, abszolút. Igen, igen. Nálad ez egyébként milyen szintet üt meg? Tehát ez a kellemes kategória, vagy már az, hogy inkább levesbe? Van egy 5 éves kisfiam, és a múltkor hoztam neki a boltból, mert én mindenre ilyen szószokat szoktam locsolni, és a múltkor hoztam... Te nagy szószos vagy, hát igen, ezt tudom. Nagyon szeretem. Igen. Látszik is. Hát ez nem a szósz. És képzeld el, hogy már bocsánat, lenyám. Igen. És képzeld el, hogy hoztam neki egy olyat, amit az ázsiai kajáldákba adnak, tudod, ilyen édes, ilyen chili szósz, de chili darabok vannak benne. És azt ő megette? És, de ilyen baromi édes, tudod, olyan nem mézszerű. Na jó, csak utána azért. Igen, és képzeld el, hogy onnantól kezdve, amíg el nem fogyott az a kis flakonnyi, addig mindenhez, a virslihez, és mindenhez. Mindez nyomta. Igen, mert a mexikóiak is azt mondják, hogy meg ott azon területeken, ahol ugye sok chilit fogyasztanak, hogy hát ez ha gyerekkorban elkezded, akkor rááll a test és működik. De kell is, hát ez nem véletlenül találták ki ugye a régiek akkor, is. Figyelj. És akkor second? Second. Már második. Hát de várj, most... állj, stopp, mert ugye nagyon szeretem. Igen. Szeretnék vásárolni, mondjuk. Hát nem tudod megvásárolni, mert ez kereskedelmi forgalma nem kapható. Ez a tiéd. Igen, Magyarországon termesztették a paprikát, a paprikákat, amiből keverve van, viszont úgy lett beállítva az értéke, hogy különböző erősségi fokú legyen. Aha. Ízelgedje. Aj, imádom ezeket, tényleg, imádom. Ne sajnáld. Ja, jó, oké. Végül is igazad van. Ez még azért nem az a csípőség kategória, és valóban szereted a szószokat, tehát szerintem én szerintem ez is be fog jönni. Föl is tunkolom minden. Hát látom, igen. Hát ez nagyon jó, te élvezed. Jó, ez meg is előbb neked, hogy Sanyi szósza. Ez a kettő. Barátságos anyáméknál a levesbe, az kb. Ez a kategória, vagy picit erősebb talán ez. Aha, jó. De amikor karácsonykor például a halászlevet eszem, Na, tabba igen, helyes erős. Szerintem akkor még erre kell. Akkor még arra. Jó, hát ez majd kiderül. Viszont mesélj, hogy mi van most veled. Elég sokáig rádióztatok. Most mivel foglalkozol? Kérlek szépen, egyébként a reggeli rádiózás az olyan, mint a chili. Tehát, hogy kétszer chip? Az nagyon rossz. Figyelj, hajnali 4 órakor kelni, és akkor itt délre már halott vagy, és a nap további részében már nem használtak voltam. Na most, és innen jön a másik probléma, ugye igen. Én általában, én úgy állítottam be az életemet, hogy az edzőteremhez lőttem be a napi rendemet, ami ugye nekünk van a feleségemmel. Na most ugye reggel megcsináltam, hogy jó, mondom, de jó, reggel rádiózok, délután még majd edzést tartok, hú, de klassz lesz. Aha, mint egy hulla. Mind aki tarkon lőttek, minden este olyan voltam. A feleségem nem is örült annyira.
És akkor hát lényegében most már nincs ez a rádió műsor, és akkor így minden energiámat az edzőterembe fektetném, ha nyitva lehetnék. Igen, mert ugye nem most hozzáteszünk, hogy ugye a Covid hullám második szakaszában, így decemberben forgatjuk ezt az adást, és hát ilyenkor azért kemény. És akkor ezeket az energiákat, mert azért neked van bőven, most akkor hova teszed? Mibe rakod? Hát most a következő, az a baj, hogy én mindig előrefelé, azt szoktam mondani, a birkózás is ilyen volt, hogy menekülés a győzelembe. Tehát csináld, és akkor megoldódik. Kitaláltam nem akarom lelőni a poént, de mindegy, lelövöm. Lőd le! Fogunk csinálni egy videóblogot, ahol tartalmat fogunk csinálni. Autókról lesz szó, azt szeretjük mind a ketten, veled is. Meg hát ugye azért, aki fiú, azért az fiú szeretjük. Az autó azért az alap. Szeretjük a kocsikat. Na de várjál, rengeteg autós ilyen műsor van. Igen, de azok bénák. Na akkor miben lesz más a tietek? Hát mert az, hogy... Vagy mitől? Figyelj, hát ezt egy mondattal lehet mondani. Igen. Lényegében általában arról szólnak az autós műsorok, és attól hülyét is kapok, hogy beülnek egy vadi új nem tudom mibe, és akkor megmutatja, hogy elfér a lába a hátsó ülésnél. Kit érdekel? Nem az érdekel senkit, hogy mitől működik, hanem az, hogy mitől nem. Aha! És hogy mi rossz benne? Az, hogy hogyan készült, azt tudjuk. Be. Meg mire? Na jó, de hogy hogyan romlik ugye? El? Aha! Hoppá. Azt nem tudjuk. És itt jövök én a képbe, hogy ezt majd én megmutatom, hogy hogyan romlik el, mert ezt simán meg tudjuk oldani. Tehát, hogy tönkre teszed. Lényegében igen. De ez barom izgalmas lesz, tényleg jó, már csináltunk belőle párat, és és volt jó. Engem erre meghív, azt megmondom miért, mert én is imádom az autókat tönkretenni, tehát ezt sokan tudják. Akkor ott a helyet. Belopta magát a lopakodó, hát ugye ő a következő szósz. Igen. Na, most ebből én is, mert én is szeretem. Ez már viszont azért lényegesen több energiát és csilit tartalmaz. Ez is citrusos. Citrus, nagyon jó. Igen, azért szereted a jó ízeket, és ért ez is hozzá, mint a... Hogy tudom, hogy mindig így felismerted a különböző ízeket. Most már egy évvel kiderült, hogy nem vagyok covidos, hiszen... Igen, hiszen érzel. Igen. Na, ez minek találod? Ez is még a tűrő, aki a komfortzónádon belül van? Ez abszolút. A képesség? Abszolút. Tehát ő neki, a kettes számúnak szerintem a bátyja. Aha. Tehát egy picivel karajabb, de még karajabb a sász, de azért még simán legyőzhető. Azt gondolom, hogy ezzel a hárommal egy vidéki lagziban még azért nem nagyon domborítanánk. Aha. De ezt te is tudod. Igen, hát menjünk meg, próbáljuk ki. Józsi bácsi, aki egész életében erős paprikát zabált hagymával. Nem zavarja meg. Őt gyakorlatilag nem. Tehát... Nem. Jó, akkor lépjünk is tovább a következőre. Aki mer, az nyer, ugye? Ígéretes. Te nem vagy azért... Vagy te azért egy nyertes típus vagy, tehát hogy azért nyilván az nagyon jó. Szószban is elő fog majd jönni, tehát aki mer, az nyer. Árdosi Sándor mert, tehát nyert. Már hagyja jön meg. Hát igen, ez egy olyan, ami később. Addig keresek is egy képet róla, mert hogy van. Tényleg? Van, hát ez egy kedvenc képem, amikor itt mit csinálsz? Itt eligazítás. Eligazítást tartasz. Eligazítás. Ez reggel 6-kor van, ugye? A reggeli eligazításon veszünk részt éppen. Nagyon szépen felsorakoztak. Hát igen, ők az egerek, és akkor el van mondva, hogy mi a feladat aznapra. Aha. És végre is hajtják egyébként? Nem. Jó, hát végül is a honvédségnél is ugyanez volt, elmondták, és aztán nem lett végre rajta. Jó, mennyire vagy osztom te szigorú egyébként, vagy mennyire a te szabad érvényesül? Mert hát azért a franciáknak van egy mondás, hogy cherchez la femme, keresd a nőt, hát a feleséged, azért elég jó beosztja a dolgokat. Náluk ez a mondás, ez nagyon igaz. De én azt gondolom, hogy ez így van jól. A feleségem sokkal következetesebb, mint én. Én magammal szemben ugyan következetes vagyok, és ugye a sportban nem is érhettem volna el eredményt, hanem sagyargattam volna eleget magamat ezért, de a gyerekeimmel másképp vagyok. Ők, hát a kislányom
az a kis életem. Na, hát szóval... Hát egy lány, igen, még én nem tudom, hogy csak fiaim vannak, tehát hogy de az biztos, hogy az én nagyon szívlányítom. Én kislányt, és én annyira igen. büszke vagyok, hogy nekem igen. sikerült, és mondtam is az öcsémnek, aki két fia van, hogy na látod, kistesó, gyere át, legközelebb, átjössz a feleségeddel, elmondom, hogy kell. Hát, akár be is mutatom, vagy nem tudom. Igen. Na mindegy, szóval tesómnak nem sikerült ez a dolog, de én ha kívánni lehetett volna a sorstól, leveszem a szemüvegem, hogy lássátok, hogy őszinte vagyok. Látjuk, mert egyébként megjött az arcpír, tehát hogy ugye kezdesz azért. Ez egyébként kistesó, egyen nagyobb gyerek, ez a középső fiú, ez a nagybáty, tehát a nagyobb fiú, és akkor hát ő a fater. Aha, ő a fater. Ez már jó. Tehát hogy én azt gondolom, hogy innentől kezdve kezdem el majd élvezni a dolgot, de hogy befejezzem az előző mondandómat, szóval a kislányom az hihetetlen egy tüneményes kis fog csinálni. Kis ki fog. Először én azt gondoltam egyébként arra érdekes, hogy mi lesz akkor, amikor majd 17 lesz, 18, mert biztos jönnek ezek a kanok, ilyen nagy szájú, nem tudom. Ott van a 40-es cipő a bejáratnál. Igen, és faternak azért még azért karba kell tartani magát, tudod, hogy rendben tudjak vágni köztük. És az az igazság, arra kellett rájönnöm, hogy nem. Hanem azt a szerencsétlent én inkább már sajnálni fogom, mert a kis csaj az esküszöm, az kicsontozza már, mire haza. Aha, igen. Nagyon nagy tán. Nem kell, és apám is mondta, hogy na majd amikor hozza a fiúkat, tudom mit? Hát a szerencsétlent én fogom sajnálni, gyere ülj le kisfiam. Igen, így egy pálikán. Mondd el, hogy mi a bajod. Tehát valószínűleg ez lesz. Aha, kisfiam egy más stílus, ő nem, tehát ebben a lányom rám hasonlít egyébként. Aha. Ő inkább az érzelmeire hallgat, a fiam meg nagyon agyas, ő nagyon okos. Aha. De hogy tudod őket, azért kell nyilván egyfajta korlát a gyerekeknél, nem hogy, tudom. Hogy legyen de ezeket nem te tudom. Adod, vagy inkább a feleséged? Az asszony. Aha. A feleségem az egy következetes, talpra esett, nagyon kis hát megmondom őszintén, tehát, hogy itt most csak négyszem közt vagyunk, csalá. Ugye ahhoz, hogy te itt vagy, azt neki köszönheted, hiszen vele egyeztettem arról, mert hogy ő tartja kézben az időpontokat és a dátumokat, mert önmagad van, képben nem tudom össze. Ott van az edzőterem, ott igen. van ez a rengeteg nagy darab bunyós, verekedős vadállat, akiket ugye képzek. Szerinted kitől félnek jobban? Tőlem, vagy az Ildi-től? Az Ildi-től. Hát egyértelműen az Ildi-től. Tehát amikor az van, hogy hát mester, az arról lenne szó, hogy hát mondom, menjetek az Ildihez. Nem, én inkább veled szeretnék. Mert hogy Ildi az... Igen, az kezeli őket. Nagyon jó. Na jó, hát akkor jöjjön. A végre, ezt vártam, a besíz. Hogy be fogsz-e sírni? Remélem. Jó, hát szerintem nem tudom, mert ezért eddig elég jó bírod, tehát hogy vannak azért fenntartásaim és kétségeim. De azért ez már egy felső kategóriás chili szósz. Gyakorlatilag chili fogyasztó vagyok, tehát egy... Igen, ne látom, mert föl is tunkoltad, tehát hogy más inkább azt mondja, hogy vegyem le. Ugye jó. Azért, na, igen, ezt tolod. Aha. Na ő? Ő a fater apja. Ő a nagypapa. A grandfather, vagy a keresztapa. A nagypapa kemény csávú. Olyan, mint nekem a dédnagyapám, aha. aki egyébként a 11. kerületben volt ő vasutas, és aha. állítólag egyedül szerelte a izéket, dolgokat, és közben sok fiatal, meg nagyon gyerek is fiam, és akkor egyedül ilyen 100 kilós vasakat ingyen meg. Hát egy eléggé kemény pali volt. De jó, mert nem pazarolsz, tehát te tényleg mindent megeszel, szóval tényleg. Na ez jó. Megjön. Látom, hogy te ezt nem megrettentél, hanem elkezdted élvezni. Tehát, mert az élvezeti cím, gyerekek. De a szemeden semmi. Te nagyon. Bízom benne a végére megrikadt. Hát én már nem tudom, mert ilyenkor azért már szoktak könnyezni, izzadni, pedig nem. Egyszer volt, én a kihívásokat nagyon szeretem, és egyszer betértünk egy helyre, ahol hamburgereket csináltak ilyen kézi. És akkor mondja ott a kis pultos fiú, hogy van itt egy olyan menü, amit hogyha kikérsz, és meg is bírod enni, akkor nem kell kifizetni. Valami 8000 forintos, de nem volt olcsó. Igen. Hát mondom, legyen. Figyelj, ha úgyis éhesek vagyunk, vagy éhes vagyok, ki kell fizetni, akkor legyen, meglátjuk. Nem bírtam megenni. Adtak egy egyórás limitet, igen. és csak ültem fölötte, és ez jó. De ez jó. Aha. De ez később is jön, tehát hogy úgy felépíti magát, tehát hogy jön ez jó. Egyre feljebb. Ez jó. Aha. Jó, azért már van. Ezt megvenném otthonra. Aha. Ez már az a kategória. Jelöljük meg? Igen, jelöljük meg már góri. Jó. De azért nézzük meg mögé is, hogy... Jó, hát akkor jöjjön a következő. És itt jött, megjött az első jel,
ki kell fújni az orromat. Na, helyes, adja a zsebkendőt. Igen, igen, parancsol, köszönöm. Tessék. Ezt azért kell megtenni, mert ugye a csili az ugye kihozza, az, ahogy mondta hát régen, az orrodat is tisztítsa. Mondom, ne. Című történet, kifújtad az orrodat, de nyugodtan vegyél, még vagy kész is oda teheted magad mellé, teljesen egyszerűen. Én kimondottan élvezem egyébként, elég. Látom rajtad, hogy teljesen. És itt igazán a csirkének nincs is jelentősége. Igen, már nincs íze se a paninak, se a csirkének, mert ugye átfüti a szósz. De hogy nézem, most azért megérkezett a dolog. Na ez az, amit én már beletennék a halászlébe otthon. Ja, hogy ő már Ő már szerintem ennél combosabb lesz, hiszen mi a kódnév? Mondom ne. Ja, igen. Hát mondom, hogy ne. Hát. De hát te mondod, hogy igen. Akkor most mit tudok csinálni? Volt ilyen, hogy ne. Hogy mondtam, hogy ne. Igen, igen. De ugye megmondtam, hogy ne. De ott szerintem, ha megnézzük, hogy akkor ő hogy fog benned dolgozni. Dörzsöld a kenyeredet. Illetve a tenyeredet. A kenyeret még nem másztam hoztuk be. Egyelőre. Azt mondhatod, hogy olyan sokkal többet nem ér rájá. De. Hopp. És de. És most megjött. Megérkezett. Ez egy ilyen kicsit ilyen súly. Ó, de jó. Ezt nem mondtad őszintén. De. Igen? De. Aha. Ez már, ő már az a kategória, akit félve teszek ki az asztalra otthon. Na, aha. És fater, ebből tényleg csak egy kis nyalintás. Tehát aha, és aha. Akkor persze nem hallgat rád senki. És öntöm. Na, hát akkor meg. Figyelj, akkor itt van az utolsó előtti. Nem teketóriáztál, hát ezt így becsavartad, a gyóntatót. És akkor, hát nézzük, hogy mit is tesz veled. Neki is van egy ilyen kis szép fölépített stílusa. Igen, lesz egy futása neki. Igen, ahogy látom, ezt már így érzed is. De ez az utolsó előtti, szóval igazából azt kell, hogy mondjam, hogy... Én szerintem lesz egy erős lökés majd. Árod. Nem biztos. Igen, jön. Jön? Pár perc kell azért neki még. Igen. Addig nézek is egy képet, mert hogy... Itt azért nem vagy teljesen felismerhető, de aztán mégis rájöttem, hogy te vagy az. Tehát, ja. Hogy... A busójárás, igen. Igen, te ilyen nagy busójáró vagy? Vagy... Nem, de a gyerekeknek meg kell mutatni ezt is. A hagyományokat. Aha. Igen. És akkor elmentünk, és nagyon élvezték egyébként. Hol volt helyileg egyébként? Jó, már meg nem mondom neked. Jó. Meg nem mondom. Most mit érzem? Most látok némi változást a karakteredben. Burpír van? Burpír van már, igen, kicsit csicsorító száj. Igen, igen. Most már úgy érzem, hogy a szememben egy kis lüktetést érzek. Igen, hogy úgy kezdem úgy azért megkönnyezni ezt a igen. beszélgetést. Igen, igen. Ami egyébként teljesen jó, mert mindig is ilyen hatása volt. De hogy, de nagyon szépen mosolyogva hozod a sztorit. Jó. Úgyhogy én ezt a haveroknak. Igen? Tehát jó, akkor ezt ugye... Óvakodj ezt a haveroknak. A haveroknak. Van esetleg olyan, akit meghívnál ide a műsorba? Vagy akit esetleg ide javasolnál, vagy behívnál, mert ha van ilyen, akkor ebbe a kamerába ezt most nyugodtan meg tudod tenni. Egyébként jó. Ne fog vissza magad. Jó. Ezt azért megesszük. Még azt is betolod? Meg, be. Hát figyeld, ez ezek jó dolgok, hát minden nap nem jut ilyen. Azt a kulináris élményhez az ember. Ilyen biztos, nem? De hogy te, tényleg jó. Viszont nem szeretném azt, hogy ezt egyedül én élvezzem. Aha. Nagyon szeretném, ha ezt a dolgot kipróbálhatná szeretett barátom és régi fegyvertársam, Növényi Norbert, aha. akit szintén ugye végig lehetne vezetni ezen a csodálatos soron, és kíváncsi vagyok, hogy ami Drága Norbink, aki egy igazán kemény pali, és a 90-es években rettegték a nevét az éjszakában is, ő neki volt az első videodiszkója, és kutyát hozott be az országba, mert tényleg igen, nem is tudom melyiket, meg... És mindig egy meglepetést okoz nekem, hogy és ehhez is köze van, és ehhez is, és az idézést is megkapta. Azt is sajnos egyébként, de hogy ő...
Na ő meddig jut ezen a soron? Jó, hát meg fogjuk keresni, és akkor na, szerintem nem lesz papírkutya. Jó, hát akkor jön az utolsó. A Norbi az. Az lesz. Tudod, mit szokott rendelni? Mit? Hát ő vizsítvára jövök, amikor elmegyünk az étterembe. Rántott sajtot eszik, és ilyen tartármentesen tunkolgatja, és akkor mindegy gyerek. Mondom, Norbi, ne kérjünk egy gyerek menüt. Valami játékot is adnak hozzá, vagy színezőt. Vagy de egyébként szereti az erőset? Vagy az mennyit tudsz róla, hogy a csípőssel hogy áll egyébként? Nem tudom, hogy mennyire adik. Na jó, akkor megkeresünk fölvédő. Nem annyira csípős párti. Hát, de hogyha te szólsz neki át, akkor szerintem el fog jönni. A hirtelen halál, tehát, hogy ez fog most következni. Koponya is ott van a tetején, önvéletlenül. Na ez meghozta, új, de jó, kitisztított az orromat. Köszönöm, Lázár. Jó. Gyerekek. Egyébként a chili valóban alkalmas tisztító kúra nagyon végrehajtása is, mert fölül is és alul is tud tisztítani. Igen, csípni is. Csípni egyébként annyira nem, a jó minőségű chili, az nem csíp egyébként kétszer. Alul. De hogy, vagy hogy alul, viszont ez is egyénenként változó, ugyanis... Vagy ezen az oldalán több van, ezt teszem. Ó, Isten. De gondoltam, még beszélgetünk, de te leküldted. De nem baj. Hát akartam mondani, hogy ezt, lesz, ezt most látom előre. Hogy fontold meg. Nem fontolgatom. Nem, te nem fogod, tényleg. Akkor csináljuk és akkor tegyük. Helyes. Nincs ajta elég. Hogy érezzem az ízét rendesen. Hát ez jó. Mondjuk ez a bárdosi sztály. Azért, igen. Na, így. Ajtó is beleremegtem akkor. Ne! Széléről is levesztük. Ez normális. Közben, amikor katona voltam. A kantinba lementünk, és... Én vagyok rosszul. Hova mentetek? Katona voltam, vagy én még voltam katona. Egy évig. De izgalmas. Hát mindjárt alul is megkerem magam, hogy gyorsabban tudjak futni. Na és képzeld el, hogy lementünk a kantinba, erről a nyalogatásra jut eszembe, és úgy hívtuk a kantint, hogy a nyalós büfé. De hol volt egyébként katona? A Cegléden. A Cegléden. Uh-huh. Mert hogy málna szörpöt ihattunk csak, ugye katonák nem ihattak mást. És akkor csinálta az űrge a málnát, levette a tetejét, tudod, pohár. És akkor tudod, mindig egy ilyen kis cseppnyi, ugye a széles. Hát ő mindig lenyalta, de a másiknak ugyanúgy csinálta vele. Igen. Hát akkor még nem voltak ezek a... Ez volt. Azaz. Látom, nézem. Bekaptad és rágod, nem nyerted le. Végig, tehát nem az volt, nem volt a papír. Forgatjuk, mint egy betonkeverő. Azt látom, de ne, inkább nyerd le. Nem. Ennek mentő lesz a vége, Sanyi, ne. Gondolod annyira? Igen. Bár nálad nem, hiszen nem, de, nem. Mert eddig is bírtad. Nem. Ne idd meg, ne így áll bele tényleg. Jó, nem. Jó, csak mert erre is képes. Egyébként már ennek a... Hát a szagátos bekönnyezel, igen. A zamata olyan, hogy... Hú, most adnék egy csókot a feleségemnek, lenne sírás. Hát este is még lesz. Tehát... Addig nem tart? Nem, addig egyébként nem tart el. Meg, itt vagy velünk. Sándor, viszont üdvözöllek a felső 10 000-ben, ugyanis megcsináltad a csinálatot. Na, most is torokra ment, na most kérek. Mit adjunk? A zsepit. De zsepit? Jó, oké. És torokra ment, ilyenkor nekiugrik, mint egy kis roti a lábnak, és akkor azt kicsit elkezdi szaggatni, de tisztít, és igen. Nemek, kiváló. Hát igen, ott egy kis könnyeznél. Na, azt hittem, hogy van, amit kiraktam száradni, de akkor nem. Nem, nagyon jó. Sándor, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Ezt most így... Még az úgy még rá. Nem tudom, hogy nálad a tej vagy a víz, mert a vízre azt mondják, hogy egyébként az még fokozza ezt a hatást. Igen? Hát nem tudom, most mit érzel. Akkor nyúltam ehhez. Kegyetlen. Mosolyogva, röhögve, végigvitte. Hú, ez jó. Ez jó. Aha. De azt mondod folyamatosan, hogy ez jó, akkor nem lehet, hogy egy kicsit szar. De ebben ez a jó, nem? Ez a jó. Nagyon szépen köszönöm, hogy te most a Nem, elraktam. Nem, még nem az van. A zsepiket rakom el. Tehát, Jó. A zsepiket, nem az van, hogy megkullantottam tőle, csak... Jó. Okay. Bár biztos, ha még lenne még kettő, akkor lehet, hogy... Nem, ez itt a vége. Lenne még egy koncentrálást igénylő feladat, ami jelen esetben ez a kis teke, nem tudom, hogy szeretitek-e, de... Jó. De a lényeg, hogy az lenne a feladat, hogy onnan bármilyen gurítás technikával minél többet elpöckölj, ha háromnál kevesebb dől össze... Akkor meg kell inni ezt? Nem, egy kortya meg kell nyomnod. Ne. De.
Tényleg? Igen. Háromnál kevesebb kell, hogy nem mondtam az én nagy számot. De benne van a pakliba. Jó, a háromnál kevesebb megvan? Tudtál koncentrálni. Gratulálok. Hát, most azért nem akartam még egyszer beleinni, látjuk be. Azért nem csodálom. Marha jó, de ez tényleg csak ez a profi szint. Ez a profi szint, jó. Tehát a többi akkor az... Üdvözöllek a profik között, hiszen becsülettel végigvitted a kihívást, végigkóstoltad mind a 8 szószt, és nem nagyon sírtál be, sőt az ügyességi játékot is végrehajtottad, úgyhogy hát köszönöm szépen, hogy itt voltál, és minden jót kívánok, további sok sikert az utánpótláshoz. Köszönjük. És a műhelyhez. Köszönjük. És hogyha valamiben tudok segíteni, hívjál bizalommal. Jöztem még hozzánk főzni, Lázár, úgy érzem. Ez volt a nagy csili csaj, és tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!